Mai napon 11 órakor megtettem a bejelentést, elváltam az ország imázsa központ vezetőjét és az ország menedzselését. Így tanácsokat adnák a vezetők. Tisztelt Magyar Péter, önök mától, vagyis tennaptól, vagy tennap előttől, a faszom tudja mikortól már kormányon vannak. Viselkedjenek ahhoz méltó. Tegyenek lépéseket. Mondják meg a Fidesznek. 16 évig éhetett az ország. Ezért megtorlás. Semmi, hol vannak itt a keresztény értékek, mikor az ön fején a szél is átjár. Viktor, mindent csak saját zsebre tömtek, ahelyett, hogy a népre védkezze volna. Mi majd teret adunk az észnek, és börtönudvarokat a penésznek. Új rendszer jön ma a világra, Magyarország, szellemi terepkart, ami eddig még soha nem volt. A Kádár idejében voltunk próbálkozása. Mi tényleges rendszert látunk. Az idiótizmusról demokrácia. Orbán Anita miniszteresszony. Hát nehéz lesz ezzel a névvel egyáltalán létezni az Unióban. Hisz volt már egy Orbán, aki gonoszabb volt még a Rótvén banyánál. De ön akkor is be fogja bizonyítani. Méltók az ország vezetésére. Méltók ezt a kihívást ellen. Teret adnak az észnek, és börtön teret a penésznek. Önök új rendszert hoznak Magyarországra, ahol lesz a szépségnek újra értéke, és helye a penésznek. Új rendszer jön Magyarország, újra élet. Nézzettem az imádvezetőt. A magyar nép újra élet. Népmeséink újra élnek. Orbán gyerek megvágta, a magyar gyerek gyógyítja, és a nép újra felélek. Megkérdezi Orbán Anita, Orbán Viktor, hogy figyelj már, só! Hogy van ez, hogy te 300 000 magyarra írtad a nép költségvetését és jövedelmét, hisz az 11 millió. Újra életnek a nemes magyar, Mátyás király, aki helyett most Viktor tűnik el, egy gödörbe, de nem zsírgödörbe, hanem valamelyik olcsó zsörgödörbe. Majka tanai is helyén valók. A magyar népnek fele álljon csak 4 kézzel. A nők. Aztán kiválogatjuk, hogy melyik kinek, meg hogy. Aztán lesznek itt olyan emberek, akire nincs szükség, nem sok. Hát nem 8 millió, mint Orbán idejében, vagy kevesebb. Aztán lesznek itt olyan emberek, akikre nagyon nagy szükség. Ajka tanai 4 kézlábra állítják a népet. Aztán mi is átállunk a néppártjára. Hát ott maradt egyedül szegény miskolci ember, aki a néppártján van, és teljesen egyedül a Fidesz magára hagyta. Jakab Pétert teszünk, hogy többen legyünk a néppártján.